Hogyan lehet a vezetőfejlesztés egy hosszú távú stratégiai eszköz? Hogyan épülhet bele egy autóipari vállalat céges kultúrájába? Hogyan támogathatja a vezetői beszélgetéseket akár több mint 10 éven keresztül? Ezekről a témákról beszélgetek Horváth Gáborral, a Human Digital Group senior trénerével és coachával. Én Pintér Gergely vagyok, és ez itt a BOS Podcast. Szia Geri! Nagyon örülök ennek a lehetőségnek, sok szempontból is. Éppen most fejeztünk be egy tréninget a felsővezetői csapatotokkal, és hát ez az együttműködés több mint 10 éve tart, és ezt aki ebben a szakmában dolgozik, azt tudja, hogy ezek nem mindennapi kapcsolódások, ha több mint egy évtizeden keresztül lehet dolgozni egy céggel, nagyon sok szinten, ez egy külön öröm. Másfelől én ebből a régióból is származom, tehát a nagyszüleim a Szigetközből származnak, és nagyon érdekes módon én pár falura innen Dunaremetére jártam vissza, és járok most is vissza. A gyerekkoromnak a nagy részét ott töltöttem. Érdekes módon ebben a régióval alakult ki ez a kapcsolat. 18 éve vagyok tréner és coach, ezt még ezt a szakmát a Krauthammeren belül kezdtem, és a cégen belül is gyakran a Krauthammerrel azonosítanak, ami egy 52 éves cég volt, most már múlt időben kell róla beszélni, mert egy holland cég a lepályába beleolvadt, és a név ezzel ki is lesz vezetve. A jogutódja Magyarországon a Human Digital Group, most ennek a keretein belül tartottam ezt a tréninget, és ennek a cégnek a keretein dolgozom a legtöbbet. Különösen fontos ez a projekt, mert hogy ritka az, hogy egy cégben nagyon sok szinten dolgozunk együtt. Tehát a teamleaderektől kezdve középvezetők, felsővezetők, szeniorok, vagy éppen egy egész céges együttműködés, ami az elkötelezettségfelmérés, vagy éppen egyéni folyamatok, egyéni coaching folyamatokkal dolgozunk, vagy éppen egy kiválasztó csapattal dolgozunk együtt. És az, hogy ez egy autóipari beszállító cégnél történik, az egy külön szint ad az egésznek. Azt gondolom, hogy aki ezzel a szektorral kapcsolatba került, azt tudja, hogy mennyire pörgős ez a szektor, mennyire sok a változás, mennyire gyakoriak az auditok, mennyire nagy feszültség övezi ezeket a történéseket, és a vezetői munkát, a vezetőkkel való munkát, a vezetőfejlesztésénél ebben a szektorban rendkívül stratégiai beavatkozásnak gondolom, ami nem csak azt szolgálja, hogy az üzleti célokat tudjuk teljesíteni, hanem a fluktuációt megelőzzük, az emberek megtartását, a csapat együttműködést, a céges részlegek közötti együttműködést is fejlesztjük, vagy éppen a kiégést előzzük meg az embereknél, vagy éppen a változást kezeljük, a folyamatos változásokat, erre készítjük fel a vezetőket, vagy éppen a stratégiai szemléletet erősítjük, vagy éppen a mentor coaching készségeket fejlesztjük. Tehát rendkívül sok téma jön elő, és erről mind fogunk beszélni. Nagyon diplomatikusan fogalmaztál az autóiparról és a kihívásokról, amit ez az iparág hoz. Ezután is köszönöm mindenkinek a nevében, de tény, hogy egy dolog állandó a változás az autóiparban, tehát hogy ez tény. Ennek egy kicsikét másik oldala, az érme túloldala, hogy akkor partnerkapcsolat és vezetőfejlesztés több mint 10 éven keresztül, tehát hogy ez így hogyan párosítható össze az autóiparral, illetve magával így a tréning piaccal és a vezetőfejlesztési piaccal. Hát én meg kell mondanom, hogy nagyon, nagyon ritkák az ilyen kapcsolatok. Tehát nagyon ritka az a kapcsolat, ahol több mint 10 éven keresztül nagy intenzitással, évi több programmal, több szinten való kapcsolódással, egyre növekvő bevonódottsággal dolgozunk együtt egy céggel. Tehát itt is a kapcsolat úgy alakult, hogy egy Leadership Basic nevű vezetői képzést alakítottunk ki először. Később fogunk arról beszélni, hogy ez utána belevezetett abba, hogy a felsővezetőkkel is dolgoztunk, egy mentorprogramot alakítottunk ki, teambuildinget csináltunk, utána célzottan olyan csapatokkal dolgoztunk, akik változáson mennek keresztül, akiknek akár vezetőváltás történt az életében, vagy éppen egy új gépsornak a telepítésében vesznek részt aktívan, vagy éppen egyéni coaching folyamatokban. Tehát nagyon sok olyan beavatkozás fajtával
szembesültünk itt az évek során, ami nagyon különlegesé teszi ezt a kapcsolatot. Az ezévi elkötelezettség felmérés során egy új kolléganővel jöttünk, és amikor mentünk haza az autóval, akkor megjegyezte, hogy én már értem, hogy miért szeretsz ide jönni, mert hogy kialakul egy ilyen családias kapcsolódás is. Lehet mondani, hogy körülbelül 100 vezetővel dolgoztunk együtt az évek során, ebből egy jelentős részével a tréningterepben egy az egyben találkoztunk, és látunk bele az életükbe, és hogy kísérjük a céget. Egy olyan cégről beszélünk, ahol a vezetők nagy többsége nagyon lojális a céghez, és hát valószínűleg nem azért, mert jó a fűtés vagy jó a világítás. Valószínűleg más dolgok tartják itt őket, a közösség, a csapatmunka, egyébként a csapatmunka folyamatosan az egyik legfontosabb tényezőként jön ki az elkötelezettség felmérésben, amit most már azt hiszem, hogy 4-szer vagy 5-ször végeztünk, és hogy kiemelten fontos ez a munka, mert hogy nem csak eszközöket adunk a vezetők kezébe, és ezt tapasztaltuk meg, és erről sokat beszélünk most a felső vezető képzésen, hanem egy vezetői kultúrát, és ezzel egy céges kultúrát is alakítunk ki, ami azt gondolom a szervezetfejlesztőknek, a trénereknek, coachoknak az álma, hogy az a kultúra változás is megtörténjen, ami a leglassabb folyamat, és ami a változási folyamatoknak a legvégén szokott csak megtörténni. Ez nagyon érdekes, hogy idén kaptad azt a visszajelzést, hogy megérti az új kolléganő, hogy miért szeretsz jönni és együtt dolgozni velünk, de egy kicsit ugye magam szemüvegén keresztül vizsgálva, tehát mi 8 éve találkoztunk először, tehát így a céges együttműködés során, és már akkor így fogadtak téged. Tehát, hogy így ez a része a kultúrának, ez nem most fejlődött ki nagyjából, tehát már 8 éve, amikor találkoztunk, akkor is úgy volt, hogy oké, jöttök, és így szerves részei vagytok a folyamatainknak, a vezetőfejlesztésünknek. Tehát ha jó a matek, és 12 éve dolgozunk együtt cég szinten, akkor ez az első 4 év utáni állapot, amit én láttam először, és már akkor így bent voltatok. Mi volt a mag? Hogy mi volt így az első lépés? Nehéz elképzelni, hogy így egyszer csak így megjelentél, kopogtál az ajtón, hogy akkor jó napot kívánok, vezetőfejlesztést jöttem hozni, kell-e valakinek? Tehát, hogy hogyan indult ez, és kik voltak a szereplői? Én azt gondolom, hogy itt nem lehet elmenni amellett, hogy egy rendkívül erős csúcsvezetői szponzoráció van, vagy hogy kevéssé diplomatikusan fogalmazzunk, a cégvezető rendkívül erősen és rendkívül elkötelezetten áll az egész folyamat mögött. Tehát, hogy ez azt gondolom az egyik fő driver a folyamatnak, ez egyik olyan fontos tényező, ami az egészet, azt gondolom az egyik olyan tényező, ami fenntartotta ezt a folyamatot több más mellett. És amikor az első megkeresés történt, vagy az első kapcsolatfelvétel történt, akkor nagyon tisztán és világosan az volt a kérés, az volt a felhívás, hogy ne csak tréningnapokat rakjunk oda, hanem ezt fűzzük fel egy folyamattá, ez egy több hónapos, fél éves, 3-4 éves folyamat legyen, ahol több érintkezési ponton visszük először a vezetőket, igazából az elején legalább 8 érintkezési pontot alakítottunk ki, ez a tréningnapokból és kiscsoportos utánkövető, alkalmazást követő coachingokból állt. Ez egyébként az utóbbi években elég jellemző lett a magyar piacon is, egyre többet hallani arról, és ez engem nagy boldogsággal tölt el, hogy ez a 70-20-10-es modell is nagyon erősen a tréningcégnek az eszköze lett, és főleg ugye 70%-ra az alkalmazásra, az on the job, tehát a munkahely alkalmazásra fókuszál, és mi ezt szerettük volna elősegíteni. És ebben volt nagyon erős partner a csúcsvezető, aki ragaszkodott ahhoz, hogy ne csak a tréningnapokon kapják meg az inputot a kollégák, hanem úgymond fogjuk a kezüket egy kicsit úgymond a gyakorlási periódusban is, és üljünk le kisebb csoportokba, és az alkalmazást kövessük, nézzünk rá az akciótervekre, nézzünk rá az egyéni esetekre is, és így folytattuk le az első csoportot. Hát ami még azt gondolom elég erős tényező volt, hogy a tréning modulokat is, a tréning tartalmat is végig nyálasztuk, úgymond,
és ebbe is egy hihetetlen erős bevonódása volt jelen a csúcsvezető. Igazából azt gondolom, hogy nagyon rajta volt az új lenyomatunk ezen a programon, sokkal erősebben, mint más programokon. És hogyha ez egy kicsi személyre szabás, vagy hát cég specifikussá tétele a folyamatnak, ezt egy picikét így megragadva, nagyjából egy mekkora modul csomagból egy mekkorát faragtatok le, ami így ténylegesen a céges igényekre adott választ? Jól emlékszem, valahol 150-160-ból lett egy 20. Igen, hát egy ilyen közel 200 modulból egy modult úgy képzeljünk el, hogy 45-től 90 percig tartó tematikus egységek, és ezekből alakítottunk ki körülbelül minden napra 4-5-6 modul jut, és tehát azt így felszorozzuk 4-jel, ez körülbelül egy ilyen 5, tehát egy maximum 20 modult választottunk ki, és ez lett az a mag, ami a Leadership Basic-nek az alapvető vezetői eszköztár képzésnek lett a tartalmi magja, és ezt fejlesztettük tovább most egyébként 1-2 év a Leadership Advanced képzésben, ezt visszük tovább. Alapvetően az volt a cél, hogy egy olyan eszköztárat adjunk a vezetők kezébe, amit másnap tud használni. Kimegy az ajtón, holnap egy újabb nap, és leül a kollégákkal egy meetingre, egy az egyes beszélgetést folytat, a soron ad visszajelzést, vagy éppen egy változást kell bejelentenie, vagy éppen a kollégákkal, a különböző fejlettségi szintű kollégákkal, kezdővel, csúcsteljesítővel különbözőképpen tud beszélni, ugye ez a helyzetfüggő vezetés. És az volt a fő célunk, hogy egy olyan tudatos vezetők által használt eszköz, ez készségtárral jöjjön ki, amivel magabiztosan navigál az ilyen gyorsan változó helyzetekben, és az legyen a benyomása a kollégáknak, hogy egy olyan vezetővel állnak szembe, aki nem ösztönösen vezet, hanem tudatosan válogatja meg az eszközeit, a szavait, a módszereit, és hát ebben az irtózatosan gyorsan változó közegben azt érzik, hogy kézben van a stílusa, kézben van a kommunikációja. Az elmúlt 12 évben nem csak a vezetőinkre szakosodott képzésekkel voltatok jelen, vagy voltál jelen így a BOS életében, hanem más egyéb projekteket is így szépen lassan felfűztünk erre az idővonalra, ami az elmúlt 12 év. Mik voltak ezek, és hogyan egészítették ki ezt az alapot, amit maga a Leadership Basic ad? Igen, elkezdtük a Leadership Basic-kel, és utána azt láttuk, hogy ha ezt különböző szinteken is megvalósítjuk, mondjuk a team leaderi szinten és a felsővezetői szinten is, akkor ezt összes kapcsolhatjuk, egy mentorprogrammal kapcsoltuk össze, a felsővezetők a mentorai lettek a műszakvezetőknek, és ezzel egy újabb készségtárat kaptak, amivel kísérni tudják a felsővezetők a fejlődését a műszakvezetőknek. Tehát ez volt a mentorprogram. Azt gondolom, hogy ami utána jött, abban a cégvezetés szintén a BOS grupon belül egy nagyon előremutató dolgot csinált, ami pedig az volt, hogy értékeket alakítottunk ki. Igazából voltak valahol a fiók alján értékek, hogy őszintén ezt se fizikailag, se tartalmilag nem nagyon tudtuk értelmezhetően előbányászni, és azért úgy döntöttünk, hogy hát akkor alakítsuk ki ezt magunk. Keresztül mentünk a felsővezetőkkel egy kreatív brainstorming alapú folyamaton, és lett belőle 5 érték, a hozzátartozó viselkedéses indikátorokkal is, és lefordítottuk ezt a hétköznapi nyelvezetre, erre aztán workshopokat csináltuk mind az 5 értékre, és elkezdtük kommunikálni a szervezetben. Most 10-12 évvel később nemzetközi szinten a német központtól indult egy újabb folyamat az értékeknek a újragondolására és a kommunikálására. Tehát ez a
ez a munka, amit akkor elvégeztünk, ez most háttérbe szorult, de azt gondolom, hogy akkor ez egy nagyon előremutató kezdeményezés volt, egy előremutató kezdeményezés abban az irányba, hogy a kultúrával foglalkozunk. Tehát azzal a kultúrával, ami ott van körülöttünk, ami azt mutatja, hogyan kommunikálunk, fölvesszük a szemetet, konfliktus hogy oldunk meg, milyen szavakat választunk egy csapaton belüli helyzet menedzselésekor, és ezek az értékek abban az irányban segítették a kultúrát, ami szolgálja az üzleti célokat is. Amúgy azzal nem teljesen értek egyet, hogy ezek a régi értékek, amiket így felépítettetek annó a vezetéssel, most a háttérbe szorultak. Inkább ilyen kicsi jogutódként tekintek az újakra, mert hogyha összevetjük amúgy a két értékcsomagot egymással, azért elég nagy az átfedés. Tehát így az új 5 értékből szerintem 4-ben bőven benne vannak azok, amiket annó itt Magyarországon lefektettettünk. Úgyhogy ez számomra egy jó visszajelzés, hogy amúgy jó irányba gondolkodtunk egész eddig, és hogy ami nálunk ténylegesen üzleti értéket képviselő, vagy támogató kultúra, az nemzetközi szinten is ugyanígy leképeződött. Úgyhogy nem mondom azt, hogy ez így felesleges volt, mert ezt teljesen jól át lehetett vezetni egyikből a másikba. Hát én örülök, hogy ezt az összevetést akkor megcsináltátok. Én nem emlékeztem annyira így most az interjú előtt ezekre a régi értékekre, és egyébként annyira nem is lepez meg, hogy ekkora az átfedés, mert azt gondolom, nagyon egységes a BOS-nek a kultúrája. Nagyon egységesek azok a viselkedés és gondolkodásmódbeli irányvonalak, ami alapján a cég szeretné a saját működését, saját viselkedéses, vagy a szemléletmódbeli működését szabályozni, vagy terelgetni. Már egyszer-kétszer így utaltál az engagement survey, vagy elkötelezettség felmérés kifejezés, hogy ez a másik ilyen nagyobb, hosszú távú stratégiai projekt, amit így veletek közösen végzünk. Ez egy 2 évente ilyen ciklikus folyamat, ahol igazából nézzük azt, hogy a teljes állományunk mennyire elégedett a különböző oldalaival a vállalatnak, a működésével, a közvetlen vezetőikkel, a csapatmunkával, az alapszolgáltatásainkkal, fejlődéssel, és még sorolhatnám. Azt hiszem, összesen 10 klasztert vizsgálunk, 10 klaszter, és még utána jönnek az egyéb aktualitások. És ez az, amit kezdtünk 2017-ben kezdtük. Most ebben az évben volt az 5. futam. 5. az igen. Ebből szerintem mi 4 együtt. Így van. Ebből az első maradt ki, aztán utána a többit már együtt csináltuk. Azért azok ugyan szép combos napok, ugye reggeltől késő, kora estig felvenni a különböző kérdőíveket. Itt igyekszünk minél nagyobb százalékban lefedni a vállalatot, és eddig szerintem minden egyes felmérésnél 70+% kitöltési rátával dolgoztunk, ami egy ilyen kérdőív esetében szerintem egy nagyon jó arány. Miben látod ennek így a legnagyobb értékét? Annak, hogy ezt így csináljuk. Majd most lehetünk nagyon cinikusak, hogy hát különböző vevői auditokon, meg standard auditokon kérik, úgyhogy csináljuk. Ez tök jó, de azért ebben több van, és többet ad. Én azt gondolom, hogy az egész elkötelezettség felmérés mögött van egy olyan jól érezhető vezetői szándék, hogy kérdezzük meg a dolgozókat, hogy érzik magukat. Ez minden elkötelezettség felmérés mögött valahogy át fog jönni. Tehát akkor is, hogyha néhány csapatot, egyént nehéz arra rávenni, hogy második, harmadik, negyedik alkalommal töltsek ki a 2 évente történő elkötelezettség felmérést. Mégis amikor lezajlik és megvannak az eredmények, mindenki nagyon kíváncsi. Növekedtünk, csökkentünk, mi változott, miben léptünk előre. Ugye azt is meg szoktuk nézni, hogy melyik azok a tényezők, amik a legfontosabbak az elkötelezettség szempontjából, és mindig nagy érdeklődéssel követi a 2 gyártelep és a dolgozók azt, hogy mi az, ami most a legfontosabb tényező lett. Ez visszatükrözi azt, amit ők éreznek, hol vannak azok
azok a pontok, amiben lépjünk előre, mi az, amiben fejlődtünk. Nekünk pedig különösen értékes az, hogy egy visszajelzést kapunk arról, hogy mondjuk egy vezetői program, az a vezetők megítélését hogy fejlesztette. Mi az, amit gondolnak a felső vezetői csapatról, mi az, amit gondolnak a közvetlen vezetőkről. Tehát van egy olyan eszköz is a kezünkben, amivel az üzleti értéket, a kultúrára gyakorolt konkrét hatását le lehet mérni a vezetőfejlesztésnek. És ezen kívül pedig az a rész, amit én legjobban szeretek benne, hogy kint lehetek a shopflooron, ott találkozhatok a csapatokkal, találkozhatok a műszakvezetőkkel, nem csak mint a tréningteremben egy résztvevővel, egy ilyen tréner és résztvevő kapcsolódással, hanem ott rész lehetek az életünk, része lehetünk az életüknek, és ott a közvetlen véleményeket is hallhatjuk, látjuk azt a hangulatot, amiben ők vannak, látjuk a közvetlen környezetben működni őket, és bármennyire is az online módszertan is bejött ebbe az elkötelező felmérésbe, tehát egy elég nagy részben online vettük fel, megmaradt ez a fajta szíve az egésznek, hogy közvetlen kapcsolatot tudunk lépni a dolgozókkal, és innen is tudunk meríteni abból, hogy mi az irány, amit még a következő projekteknél kellene alkalmazni. Ezt a kérdést most úgy teszem fel, mintha nem tudnám rá a választ, de így az elkötelezettségfelmérés eredményeiből milyen visszajelzést kapsz a vezetői képzésről? Hogyan alakították a számok? Hát ami nagy öröm, hogy a közvetlen vezetőnek a megítélése az utóbbi 2-3 mérés során mindig ott van a top 3-ban. Tehát az egy erős visszajelzés, hogy ez nem csak egy fontos szempont, hanem egy jó eredményt kapó, egy magas eredményt kapó szempont. Ez konzisztensen egyébként magasabbat kap, mint a felső vezetőknek az értékelése, ami azt gondolom, hogy több mindent mutat. A közvetlen vezetővel tapasztalják meg személyesen a vezetői stílust, ami a cégben releváns és mértékadó. A felső vezetőkről a legtöbb dolgozónak egyfajta koncepciója van. Mondhatjuk azt, hogy hírből ismerik őket, míg a közvetlen vezetővel napi kapcsolatban vannak. Nekünk igazából ez az igazából mérvadó, hogy a közvetlen vezetőt hogy értékelik. Itt már én kezdek érezni egy kicsi körkörösséget, ahol a különböző közös projektjeink hatnak egymásra, és így lehet következtetéseket levonni, de még szeretnék ráépíteni egy-két téglát, mielőtt még rátérnénk arra, hogy akkor ezek hogyan alkotnak egy kerek egészet, és hogyan befolyásolják így a stratégiát. Emellett még voltak kisebb-nagyobb ilyen kis extra megmozdulások, akár egyéni szinten, például coaching folyamatokban is több ponton dolgoztunk már együtt, illetve csapat szinten kicsit ilyen change management workshop, tehát hogyha ilyen nagyobb változások vannak egy csapatban, akkor már arra is volt példa, hogy közösen dolgoztunk ki egy ilyen változást végig kísérő workshopot. Úgyhogy itt ezzel látszik, hogy igyekszünk kreatívan kezelni ezeket a dolgokat, és mindig megtalálni azt a módszertant, ami a legjobb, és nem csak hozzávágni valami dobozos dolgot, hogy na, akkor neked most erre van szükséged. Úgyhogy ez itt így szépen megvannak ezek az érintési pontok így az évek során, és nem csak azt a same old, akkor minden évben csinálunk valamit, és reméljük, hogy majd jobb lesz, hanem akkor ténylegesen gondolkodunk, és fejlesztjük a dolgokat. Legalábbis én így látom így az elmúlt 12 évet, és akkor így most érkezünk meg így a legújabb érintési ponthoz, ami meg a Leadership Advanced. Ezt igen, röviden mondtad. Itt én még visszakanyarodnék ahhoz, amit említettél, a változásoknak a kísérése. Tehát néhány vezető rendkívül proaktív volt abban, hogy előreállta úgymond a jövőt, és ha egy változásnak az volt a része, hogy ő egy év múlva lép bele egy szerepbe, ő már előkészítette ezt a folyamatot, és workshopot szervezett a csapattal, ahol majd a jövőben leköszönő vezető, ő pedig az újonnan bejövő vezető, együtt voltak ott,
történt egyfajta szimbolikus, meg praktikus átadás is, és elkezdtük építeni együtt a jövőt. Ehhez különböző hatékony módszertanokat alkalmaztunk, bejött a World Café is, ami egy ilyen strukturált beszélgetés, strukturált brainstorming, strukturált ötletelés, amiben mindenki részt tud venni az összes témának a megbeszélésében, általában 3-4 nagy téma körül forog egy ilyen World Café beszélgetés sorozat, és ezekkel értünk el oda, hogy a csapat sokkal inkább azt érezte, hogy egy csapat a leendő vezetőjéhez egy másfajta kapcsolatot tudott találni már azelőtt, mielőtt effektíve pozícióba került volna a vezető, és egymást is másképpen ismerik meg akkor, hogyha nem a szigorúan vett munkahelyi környezetben vannak, hanem kiragadjuk őket egy egész napra, és ott különböző játékos, vagy akár éppen konfrontatív helyzetekbe tesszük bele őket, teljesen más oldalukat ismerik meg, és egy egészen más módon tudna belekerülni abba a változási folyamatba, mint hogyha ezt nem csináltuk volna. Tehát ez még egy nagy jelentőségű történés volt itt a csapatok életében. Az még tényleg nagyon ilyen kiemelt projekt volt így nekem is így személyesen, és rengeteg olyan kérdés volt, amit így egy ilyen változáskor egy csapatban felmerül. Tehát, hogy ez mi lesz holnap, hogyan fognak változni, mi fog változni, mikor. Tehát egyértelmű volt, hogy ez most egy nagy váltás lesz. De ez mit jelent az egyénnek, mit jelent a csapatnak, és talán ez volt az egyik ilyen nagy fő célja így ennek a változás workshopnak, hogy ezeket a kérdéseket mielőtt még elkezdenének úgy dolgozni a háttérben, és nincsenek megválaszolva, meg még nagyon nem is tettük fel őket, már előre kirakni az asztalra, megválaszolni. És ezzel szerintem így sokkal nyugodtabban és sokkal hidegebb fejjel tudott előre menni így a teljes részleg, ami szerintem utána be is igazolódott. Tehát, hogy így a váltás, ez egy jó 2 éves ciklus volt, tehát így jól átgondolva. Jó, mikor ez egy szerencsésebb eset, tehát ez egy nyugdíjba vonulásos dolog, tehát láttuk előre, hogy jön, hogy mikor lesz, de nem az volt, hogy az utolsó pillanatban kapkodjuk akkor össze, hogy mi legyen az utánpótlással, hanem ténylegesen ez egy 2 éves komoly munka volt a csapaton belül, hogy akkor ez megvalósuljon. De ennek egy ilyen kiemelt eseménye volt, úgymond ez a workshop, amit közösen csináltunk. Amit én még hozzátennék, hogy ezzel a workshoppal kaptak egyfajta kezelési útmutatót a vezetőjükhöz is. A vezetőjük az új vezetőjük és a régi vezetőjüknek a stílusa az gyökeresen eltérő volt. A korábbi vezető inkább egy ilyen vizionárius vezető, folyamatosan új ötletekkel előjövő vezető. A bejövő pedig sokkal inkább egy ilyen processzorientált, egy ilyen folyamatorientált, egy nagyon struktúrált megközelítést alkalmazó vezető. Ehhez is egy csapatnak hozzá kell szokni, hogy más lesz az elvárás, más lesz a módszertan. Erre is jók voltak ezek a workshopok. Tehát ezt egyébként alapvetően szoktuk javasolni a vezetőknek, hogy adjanak önmagukhoz egyfajta ilyen kezelési útmutatót, hogy kell engem kezelni, mint vezető. Milyen stílus fogok én hozni? Mi az, amiben változtatni fog? Mi az, ami az elvárásokban más lesz? Mi az, amelyiket nem fog változni? Mi az, ahogy kommunikáljatok velem? Mi az, hogy ne kommunikáljatok velem? Ez egy nagyon jó ötlet, írjuk le, jó? Mert akkor ezt így meg kéne csinálni a többiekre is. Ez egy gyakori kérés szokott lenni, hogy ezt egyébként a másik vezetőknek is meg lehetne csinálni. Jó, azt fel kell írnom magamnak, hogy álljak neki ilyen autós kártyákat készíteni a teljes menedzsmentről, hogy akkor hogyan működjenek együtt a csapatok. Ez nagyon jó. Ez most az a pont, amikor muszáj egy pillanatra megállnunk. Nem azért, mert elfogytak a témák, hanem pont ellenkezőleg. A beszélgetésünk annyira tartalmas, sikerült, hogy a folytatás külön epizódot érdemel. A következő részben tovább megyünk, beszélünk a coaching folyamatainkról, a Leadership Advanced programról és arról, hogyan lehet hosszú távon valódi hatást elérni a vezetők fejlesztésében. Tartsatok velünk a BOS Podcast következő epizódjában is.